Hey, it's Austral Tom, boldog karácsont. Soha nem éreztem magam sokkal inkább űrlénynek, mint amikor az Austral karácsont el kell magyaráznom európaiaknak. De ugyanakkor látom, hogy ez lenyűgöző nektek, mert rengeteg kérdést küldtetek ezzel kapcsolatban, a kajától kezdve a fürdőruhás Mikulásig. Úgyhogy ragad meg a postaírón, szedd le a fáról az erős pistás szaloncukrot, és mesélek az azi karácsonyról. Merry Christmas! Mert félköböki vagy, már tudod, hogy a karácsonyi szokásaink alapjai közvetlenül Angliából származnak. Sőt, Ausztráliában minden évben még az angol királynő is a legjobbakat küldi közleményen keresztül. And as we all look forward to the start of a new decade, I wish you all a very happy Christmas. Jaj, de király, nő. Nagyon sokan voltatok kíváncsiak a karácsonyi menünkre. Például Peti azt kérdezte, hogy kengurút ugye nem esztek karira. Jó kérdés. Hey, Ben the Goose, what do you reckon? Azt mondja nem. Szerencsénkre Anglia híres kulináris központ, de karácsonykor tényleg jókat főznek. Alapvetően fontos a sült pulyka, a krumpli, a mártás és minden díszítés, de a hagyományos desszert egy igazi sátán szülötte, a Christmas pudding. Ez inkább egy feldíszített kartondoboz, mint étel, de tradíció miatt úgyis megveszed. Nem szeretnek engem? Nem szerettük volna, hogy részén a rendezvényünkön. Van magyar megfelelője? As for some Austral Twigs, nagyon népszerűek a tengergyümölcsei, különösen a garnéla rák. Ezt időben kell megrendelni. Sajnos nincs halászlé itt, valójában nem eszünk levest. Vadember. Túl meleg van, ezért van egy könnyebb desszert opciónk is. Pavlova a neve, no relation, vagy pav, amely egy habcsók gyümölccsel a tetején. Da Vinci. Itt decemberben van a mangó szezon. Képtelen vagyok arra, hogy ne társítsam ezt az illatot a karácsonnyal. Tudod, hogy kell enni a mangót? Zsombor azt kérdezte tőlem, hogy a Team Mákosba vagy a Team Diósba tartozom-e, ha a beigliről van szó. Nálunk nincs beigli, de elárulhatom, hogy valójában Team Mákos vagyok. A mág annyira egzotikus számomra, az elbűvölő európai ünnepeket jutatja eszembe. But anyway, ezek tipikus karácsonyi ételek voltak. They're better than a poke in the eye with a burnt stick. Sokan kérdeztétek, hogy van-e karácsonyfánk, és igen, van. Ez az, ami alá a Christmas presents kerülnek, vagy Chrissy Prezzies, Kari Ajcsi. Szóval a Jézuska arachnofóbiás lehet, mert az ajándékok kihordását kiszervezte Father Christmasnek, vagy Santa Clausnak. Kiviszi az ajándékokat, és azokat 25-én reggel nyitod ki. A nyár ellenére még mindig használunk sok téli európai dolgot, mint ilyen fenyőfa használata, ami nem őshonos, de az emberek gyakran ötletesek. Lucy és Boglárka azt kérdezik, hogy a koala felkerül-e a karácsonyfára, és a válasz az, hogy igen. Egy csomó ausztrál téma kerül a dekorációnkba, és lehet, hogy már látod is azt a felvételt Dél-Ausztráliából. Hello, sweetheart. It's something you don't see every day. What is this? Oh, she's not big. No, she's quite small. Oh, sweet. Here we go. She'll be out like a flash. Yes, she does. She'll be Got a baby in her. Did you check her pouch? She looks good. Az egyik kedvenc magyar szokásom a szaloncukor. Szóval igazi nemzeti tragédia, hogy itt sajnos nincs. And actually nem régiben azt hallottam, hogy az az illemszabály,
Hogyha megetted az összes szaloncukrot, akkor a papírját újra visszacsomagolod, mintha mi sem történt volna. And crikey, ehhez van néhány alattomos stratégiátok. Úgy, mint megtölteni papírral, egy fél dióval, vagy faragott krumplival. You sneaky bastards. Kérlek, tudasd velem a legjobb taktikákat, hogy új generációs pózerkafa srác legyek. De különben is ezek alapvető dolgok, amit mi itt csinálunk karácsonykor, és ha ezzel bármilyen gondod van, akkor beszélj vele. Szerintem a karácsony leginkább észbontó része nektek az, hogy itt forróság van. Ez nem lehet igaz! Nézd magadba, a szíved tudja, hogy igaz. Franciska kérdezi, hogy milyen lehet karácsony hó nélkül? És mire gondolsz? We have lots of hoes. De persze a meleg időjárás megváltoztat néhány dolgot. Először is nagyon fontos, hogy megfelelően öltözködj. Légy szíves, ne nézz ki olyan agyilag zokninak, mint ezek a tök fickók. Nyitva lesz szemem, hogy még egyszer lássalak. Kaptam néhány kérdést arról, hogy van-e olyan érzésünk, hogy hiányzik a hideg és havas karácsony. I do know that this also comes with this. I've experienced it and I think it's amazing, but I wouldn't say that I feel like I'm missing out. Nyilvánvaló, hogy minden azi gyerek úgy nő fel, hogy nézi a kedvenc TV sorozatának karácsonyi külön kiadását, tehát sok téli hagyományt ismerünk, csak azt tudod, hogy valahonnan máshonnan származik. De természetesen itt a karácsony kevésbé szól a hangulatos, cuki, gyertyafényes kunyhókról, sokkal inkább a fényességről, a frissességről és a szabadságról, mert ez a hosszú nyári iskolaszünet kezdete is. És akkor is, ha túl párás az idő, néha több pók jön elő, de hát ez az ő karácsonyuk is. Nagyon sokan kérdezték, hogy barbecue-zunk-e, és hogy karácsonykor megyünk-e a strandra, és a válasz az, hogy talán karácsony lenne a házban. A szezonban ez inkább a szabadtéri időtöltésről szól, mint sem kifejezetten a strandról, így ez lehet egy kertben, egy parkban, vagy egy erkélyen. Barbecues karácsony napján nem garantált, de ezen a szezonban gyakori, és nem így néznek ki, így néznek ki. Hope Christmas is hot enough for ya. De ahogy ez megtörténhet, néha az angol hagyományoknak nincs értelme itt, vagy túl messzire megyünk a lokalizációval, és áteszünk a ló másik oldalára. A kérdéseiteknek megfelelően, Madaras János azt írja, hogy Ausztráliába a Mikulás cápa háton szörfözve jön, flip-flopban és vegemite-os szakállal. Don't be ridiculous! Miért a cápán szörfözne? A többi helyes. Mihály kérdezi, hogy a rossz gyerekekért nem a Krampus megy el, hanem a Dropbear. Hát, csak a rossz turista gyerekekért. Vicca kérdezi, hogy Bende Goose a kenguru hozza az ajándékokat. Well, néha, hanem ő vezeti a Mikulás szárnyát. Sloth Ghost kérdezi, hogy feldíszítjük-e a pálmafákat. Talán igen, talán nem. Jó tippelgetést. Garai Antal írja, a nyárapó kémény helyett a légkondin keresztül megy a házba. A nyárapó nem szájért, gyerek. Szóval tessék, remélem tanultál egy-két dolgot, vagy legalább élveztél egy eltérő nézőpontot. Remélem észrevetted, hogy mint bármelyik tradíció,
az ausztrál karácsony egyes részei logikusok, más részei egyáltalán nem. De a nap végén, ami igazán számít, az a de itt egy üzenet nektek Ausztrália másik királynőjétől. This year's been tough and confusing, but progress is moving. Well, at glacial pace. Sorry. But all of Australia loves you, and we'll never judge you. You just need some space. When you need an end to what ails you, Call on your friends in Australia. a pal to rely on. A shoulder to cry on. We can turn off the news. You can kick off your shoes. We'll play back your cricket. Get ready to lose! So throw in the towel. You can use one of ours. We speak your language. Except for the vowels. Negotiating tricky trade deals is a shocker. But look, there's a quokka, and that's what you need. A quokka is really what you need. Thanks, Kyles. Yes, I think a quack is what we all need. So, köszönöm a kíváncsiságért, és kommentelj alább, ha a családodnak van különleges karácsonyi hagyománya van, és ha vannak-e valamilyen menő magyar karácsonyi zenéd videóid számomra. Vagy ha nem válaszoltam a karácsonyra vonatkozó kérdésedre, nyugodtan ismételd meg. And I have to say, nagyra értékelem a támogatásod. Néhány hónappal ezelőtt azt gondoltam, hogy készítek egy videót, és ez már a 10. És ez mind a ti hibátok. So, legyen hát biztonságos ünnepi időszakatok, legyen a naptértek vízálló, legyenek a zenétek rendkívül kínosak, ne legyen a szaloncukrotok farag a krumpliból, and I'm wishing you a very Merry Christmas and a Happy New Year. So, see ya, have a good one.